Sziasztok, én Kakas Lili vagyok, idén végeztem a Jókaiba, és nagyon sok mindent köszönhetek az iskolának és a tanáraimnak. Elsősorban a tudást, mely bejutatott a felsőoktatásba. Én az eltére nyertem felvételt, aminek nagyon örültem, de nem utolsó szempont, legalábbis számomra, hogy a Jókaiba kiváló a közösségi élet, mindig vannak programok, és teljesen biztos, hogy életre szóló barátságok köttetnek, szóval én meleg szívvel tudom ajánlani mindenkinek ezt a gimnáziumot. Számomra nagyon fontos a nyelvtudás, és itt a Jókaiban magas szinten tudom ezt tanulni, aminek nagyon örülök, mert segíthet akár a külföldön továbbtanulásban is, és engem nagyon érdekelnek a nyelvek is. Mindannak ellenére, hogy én később érkeztem az iskolába, rengeteg szoros baráti kapcsolatot köthettem, mind felsőbb és alsóbb évesekkel is, és a mai napig tartom ezeket a kapcsolatokat. Sziasztok, Levi vagyok, 12-es itt a Jókaiban, látássérült. Már 5 éve kaptatom itt a sulipadokat. Amikor iskolát kerestem, fontos szempont volt számomra, megtetszett a Jókaiban, mondhatjuk így, a nyelvi előkészítő tagozat. Ez egy plusz 1 év, gondoltam ez jó lesz arra is, hogy beszokjak itt a gimibe, és mi egymásra. Kicsit féltem az elfogadástól, meg attól, hogy is fogok én itt boldogulni, de hál' Istennek ez így alaptalan volt, mert a suli épület is tök egyszerű, átlátható. Hát kirándulásokban is részt tudtam venni, például az iskola által szervezett lengyel csereprogrammal kimehettem Lengyelországba, és fogadhattam is egy lengyel cserediákot. Részt vehettem továbbá még túrákon, például éjszakai túra, osztálykirándulások, stb. Programokban, mint a kampánynap, és miután majd itt leérettségiztem, tovább szeretnék menni egyetemre, pszichológiára vagy jogra. Jelenleg az egyetem kezdésére készülök. 1 héten belül megkezdem az egyetemi tanulmányaimat, és eszembe jutott, és hát elgondolkoztam azon, hogy mennyivel más emberként kezdem meg ezt az egyetemet, mint 5 évvel ezelőtt, amikor a gimnáziumot kezdtem meg, mennyire sokat változtam, és arra jöttem rá, hogy ez nagyon sokban köszönhető a Jókai Mor gimnáziumnak, ugyanis én ott nagyon sokat kaptam, mint tanulmányok terén a tanáraimtól, akik nagyon-nagyon jók voltak, nagyon szerettem őket, és ők is úgy éreztem, hogy szeretnek engem. De ezek mellett nem csak tanulmányi téren kaptam sokat, hanem szociálisan is sokat fejlődtem. Sokkal nyitottabb, extrovertáltabb lettem, mint amikor kezdtem a gimnáziumot. Ez nagyban köszönhető az osztályomnak, akiket nagyon szerettem, nagyon jó osztályközösségünk volt, nagyon összetartó, és köszönhető nyilván az osztályfőnökünknek is. Én csak hálával tudok gondolni az elmúlt 5 évre, mert sok mindenben segített, és nagyon nagy mértékű fejlődés tapasztalhattam saját magamon. Közvetlenül kapcsolatok vannak a tanárokkal, ezáltal személyesebb dolgokat is meg lehet velük beszélni. Bátran felkereshetjük őket, és segítséget kaphatunk tőlük, akármiről van szó. Annak idején 8-osként elhatároztam, hogy mindenképp egy kisebb, családias gimnáziumba szeretnék tovább tanulni. Bejárósként a Komáromi Jókai Mor gimnáziumot választottam, ahol a nyelvi alapjaimat el tudtam sajátítani. Elsősorban az angol és a német nyelv, ami nekem szükséges lesz a továbbtanuláshoz. A kommunikációval és az itt megszerzett nyelvi alapjaimmal szeretnék tovább tanulni, logopédusként. Jókaisnak lenni több, mint egy közösséghez tartozni. Olyan, mintha egy nagy családtagja lennél. Iskolánk közel a központhoz helyezkedik el, ezért viszonylag minden komáromi számára könnyen megközelíthető.
A tanáraink segítségével minden adott ahhoz, hogy megfelelően felkészüljünk az érettségire, persze ehhez kell egy kis akaraterő is. Én 6 éve vagyok a DÖK tagja, és mindig igyekszünk olyan programokat szervezni, ami úgymond színesíti ezeket a monoton mindennapokat. Ilyen például, amire mindig sok jelentkezés érkezik, a röplabda, foci sportbajnokság, a pingpong finals, ami ugyanúgy hasonlóan egy ilyen sportverseny, és szoktunk még rendezni karácsonykor ilyen sütivásárt, aminek a bevételéből rászoruló gyermekeknek vásárolunk ajándékot, ez még így ilyen kiemelkedő programunk egyébként, és igazából ez a közösségi terület, ahol most vagyunk, ez is egy pályázatnak a megnyerésével jöhetett létre. Komáromiként nem sokat gondolkoztam azon, hogy egy másik városba menjek át tanulni, hanem szinte egyértelmű volt, hogy akkor a saját városomban fogok középiskolát választani, és így jött nekem a Jókai Mor Gimnázium. Számomra nagyon fontos a jó és megfelelő közösség, amit a Jókai Gimnázium tud adni nekünk. Nagyon jó közösségi tereink vannak, ahol szünetekben is tudunk együtt lenni, és ezt a kis időt is együtt tölteni, beszélgetni. Ami nekem nagyon fontos, az a jövendőbeli pályámnak, amit én választottam, az az egészségügy, és ez nagyon fontos a mi Vöröskereszt és elsősegély versenyek, amiket tudunk itt iskolán belül csinálni. Emiatt csatlakoztam is a Vöröskeresztes tagokhoz, illetve 2 tanárunkkal szoktunk elsősegély versenyekre járni, akik felkészítenek minket minden héten, és tudunk plusz órákat is venni, ami segít majd a továbbtanulásunkban is, mind pontokban, hogyha egy olyan jobb eredményt érünk el, illetve csak alaptudást ad hozzá az életünkhöz. Jól felszerelt iskola vagyunk, hiszen minden termünkben megtalálható egy projektor, illetve a könyvtárunk is több mint 25 000 kötetet tartalmaz. Az iskolánkban családias a légkör és jó a hangulat. Sokszínű programokat és kirándulásokat szervez számunkra az iskola. Ezek keretén belül eljutottunk már sítáborokba, erdei vándortáborokba vagy Olaszországba, ahol meglátogattuk a Júlia szobrot vagy a Gardatavat. Nagyon szeretem, hogy természetközeli az iskola, és a biológia órákat akár itt kint a természetben is meg tudjuk tartani. Számomra a Jókai Mor Gimnáziumban töltött időszak egy nagyon-nagyon pozitív időszak, mert nagyon-nagyon sokat kaptam az iskolától, és kialakult a tanárok között, tanárdiákok között is egy olyan érzelmi kapcsolat, ami szerintem nem mindennapi, és nem csak tudással gazdagodtunk, hanem emocionálisan is nagyon-nagyon sokat fejlődtünk, és mindig segítettek, akármi problémánk volt. Számomra a kampányhét volt az, ami a legjobb emlék. Akkor úgy éreztem, hogy összekovácsolódott az osztály is, és persze az osztálykirándulások is nagyon jó emlékek. Eljutottunk olyan helyekre, ahova nem biztos, hogy eljutottunk volna, és tényleg nagyon, nagyon
Nagyon köszönöm. Sziasztok, Gulyás Eszter vagyok, és a Jókai Gimiben jártam, és most tudtam meg, hogy hála Istennek fölvettek a Soproni Egyetemre a német nemzetiségi óvodapedagógiára.